Sziasztok! Ma olyan jókedvel ébredtem, hogy nem is tudom, hogy mi történt velem. Az elmúlt napokban nem nagyon aludtam jól. Volt egy olyan, hogy 48 óra leforgása alatt aludtam 4 órát, kettőt-kettőt. Egyszer azért, mert a kedves szomszédok, illetve egyel alattunk, a szomszéd alatt. De mindegy, akiknek a hálószoba, az én hálószobám mellett van közvetlenül, csak egyen lejjebb, értető? Na mindegy. Az erkélyük, és egész éjszaka kint álltak és dohányoztak. Nem is az volt a baj, hogy dohányoznak, hanem az, hogy hangoskodtak és vihoráztak, és kb. Olyan volt, mint az ágyam mellett. Ülne, állna valaki, egy csoport, és ott röhögcsélne. Na mindegy, úgyhogy miattuk nem bírtam aludni, bár még füldugót is megpróbáltam, de azon keresztül is hallottam őket. Úgyhogy valamikor hajnali 4, fél 5 körülbelül akkor aludtam el. Na mondom, jó, mindegy, más következő éjszaka majd kialszom magam. Akkor meg olyan rosszul voltam, olyan szintű pánik fogott el, illetve egy fejfájással kezdődött, ami nekem nem szokott lenni, mert nem vagyok az a fejfájós. De este elkezdett fájni a fejem, és attól valahogy bepánikoltam, de nem tudom miért, már minden lefutott bennem, hogy agyérgörcs, meg már mindent, agyvérzést kapok. De szó szerint ez jutott eszembe, szóval borzalom ez a pánik. Na mindegy, és akkor ez már befészkelte az agyamba magát, és már nem tudtam tőle aludni. Ja, és még az is volt, hogy bevacsoráztam aznap este, és mostanában teli hassal valahogy nem tudok elaludni. Na mindegy, és akkor is valami 3-4 óra fele aludtam el, és most végre az első éjszakán jól aludtam, úgyhogy meg is érzem, mert nagyon jó kipihenten ébredtem. Na, most megyek a dolgomra, és ha minden igaz, holnap talán fölveszem a karácsonyi videót, és most már bele kéne húznom, mert le vagyok maradva. Meg takarítani is kéne, vasalni holnap, de szeretnék sort keríteni a videó felvételére. Na, most csak ennyi lettem volna. Sziasztok!